És bevonul a Tatterszálba, melyet egy hétig tart megszállva. Fején hatalmas tarka toll, naponta 2-szer lovagol. Délután annak, aki gyermek, midőn beáll a nyári hő, az indián Budapestre jön. Este viszont a felnőtteknek. De az, akinek réz a bőre, ha a mutatvány véget ér, hazavonul minden fehér. With gloom everywhere, I sit and I stare. I know that I'll soon go mad in my solitude. I pray. Mivel hogy aki indián, az szórakozni is kíván, hiszen az indiai pálya szórakozást nem zárja. Az nem megy haza egyelőre. Az indián ilyenkor egy vidám kis kocsmába megy, távol az édes messzi ponttól. Megiszik egy hordoska sört, aztán serélyen viszi lába egy másik üdítő kocsmába. Megiszik 20 butélia bort, ezen segít.